eszedbe jut, hogy hol lehetne most egyébként? Igen, most felköszöntött a Bálint, hogy boldog egyéves évfordulód, mondom jó. Hát igen, ma egy éve. Igen, és megúsztam a kettő pillét. Olimpián lennénk már? Igen, most van. Hányadik nap lennénk? Hát most kezdődik. Ma kezdődik. Mi van ma? Péntek 24. Pénteken kezdődött volna? Megnyitom. És reggel mi? Eszedbe se jut? Nem. Hát most minek foglalkozzak vele? Addig ödök, amíg nem kell reggel döntöznöm. De óbjön úgyis az kell, de szóval így... Az, hogy lesz megoldva, azt nem tudom. Az tényleg. Aki már volt... Mikor volt utoljára a reggeli döntő? Pekingbe. Mikor volt? 2008. Hát valószínűleg azok az úszók, akik ott voltak, azok már nem valószínű, hogy ott lesznek 20-20-ban, hát kiszámolom így az éveket. De mondanám azt, hogy az öregeknek talán van valami tapasztalatuk, de nem tudom. Azért van, hogy megoldjuk. Hányszor jutott eszedbe, hogy ma akár Tókióban is lehetnél már? Ez viszont még nem jutott eszembe, mert nyilván messze van. Inkább tényleg arra koncentráltam, hogy ezen a versenyen visszatérjek egy picit, és valami olyat mutassak, hogy egész jó úton kezdtünk el haladni, hogy ezt mutassam meg. Meg én is ezt érezzem nyilván, meg Gyuri Bával is ezt éreztessem, hogy igen, ez jó lesz, és talán visszahozhatjuk azt a formát, amit esetleg az országos bajnokságon kihozhattam volna, meg nyilván Tokióban. Mostanában úsztam a Tokióban 4-es, nem tudom, ma vagy ebben pár napban. Ha így nézel, ez így elég szomorú most, hogy ez így felálltunk, és 4-4-2 nézők nélkül, stb. A másik vele az, hogy de legalább tudunk most már versenyezni. Talán valami történik, meglátjuk, mi lesz még itt az év végén. Ez van, tehát, hogy azért így pont ezek azok a szituációk, amit nem én, meg a sportolók nem tudnak kontrollálni, úgyhogy elfogadjuk, ami van, és azzal próbálunk valamit kezdeni. Olyankor felfogod magad szörget, mert lesz egy versenynaptár, és tudod, tervezed, hogy ez meg ez meg mindenképp. Ez. Tehát kell a menetben? Kell, nagyon kell. Én úgy gondolom, hogy a sportolók nagyon kell. Legalábbis én, tudod, mindig is ilyen voltam, ki volt számolva, tudtam mit, miért. Most egy kicsit olyan nem tudom, hogy mit, miért, mikor. Mert nincsenek versenyek, nem tudom kiszámolni. Próbálok valamilyen szintet tartani. Új technikát gyakorolunk, és abszolút úgy gondolom, hogy nyilván nem egy ideális helyzet, mert most épp az olimpián kéne legyünk, de ha pozitív részét nézzük, akkor tök jó, mert jobban tudom gyakorolni, még jobban tudom kiélesíteni a tempókat. Mennyire van a fejedben, hogy most akár Tokióban is lehetnél, ugye, hogyha nem halasztják el az olimpiát? Nem foglalkozom vele, egy évvel később lesz, egy évvel később kell jól úszni. Most van egy olyan helyzet, ahol tudunk egy kicsit próbálkozni, más dolgokat, új dolgokat kipróbálni. Úgyhogy nézzük a pozitív oldalát, és csináljuk tovább, ahogy eddig is. Hát kérdezzünk tőled valamit gyorsan, meg ne fáj. Még elfújjam? Nem. Köszönöm. Van a kezedben valami, elmeséled nekünk a kamerába? Hogy ja, igen. Hát a Virt Balázstól, az edzőmtől kaptam egy heti kis tortaszert, egy kis süti szeretet, hiszen ugye ma van egy éve, hogy világbajnok lettem, úgyhogy ezt megünnepeljük. Eszedbe jutott te ma reggel ez? Százezeren emlékeztettek rá. Igen, egyrészt másrészt meg igazából onnan jutott eszembe, hogy tegnap a Milák Kristófot ünnepeltük, és akkor arról eszembe jutott, hogy ja, hát én még másnap húztam, úgyhogy akkor nekem ma van. És akkor tegnap este így pont ezen gondolkoztam, és na is milyen jól jön ki, hogy pont ma van a 200 pillangóm is, és hogy meg tudom ünnepelni. És az eszedbe jut-e, hogy most amúgy hol kéne lenned? Hát eszembe persze, de inkább nem is akarom fájtani a szívemet, hogy most lehetnénk ott is. És tényleg pozitívan fogom fel, és úgy vagyok vele, hogy most utólag visszanézve is elmondhatom azt, hogy sikerült javulnom olyan dolgokban, amikben egyébként nem lett volna időm, és amit elterveztünk Balázsról, hogyha már így alakult, akkor már tudjunk olyan dolgokat fejleszteni, amire most van idő.